Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A Bledi tó az évek alatt a Duna után a második kedvenc horgászvizemé vált az ottani nehéz körülmények miatt. Hogy nem lehet éjszaka horgászni, vagy hogy pár óra alvás után korán kell kelni, vagy éppen le se kell feküdni, hogy egyáltalán legyen esélyünk valamelyik jó helyre leülni. Hogy hiába esik az eső, nem lehet egy brollit felállítani, vagy hogy ebben az évben például nem lehetett etetni, szóval ezek miatt a nehéz körülmények miatt számomra rendkívül felértékelődik a Bledi tóból kifogott nagy pontyak értéke. Ráadásul a több mint 140 hektáros, kb. 20 méter átlagmélységű vízterületen finoman szólva sem hemzsegnek a célhalaink, de aki ezeket a nehézségeket nem élvezi, az is biztos lehet benne, hogy a környezet festői szépsége és a vízben élő csüngőhasú, öreg, gyönyörű, sötét színezetű pontyok mindenért kárpotolni fogják. A Bledi tóra naponta maximum 10 darab pontyhorgászjegyet adnak ki, mi a teszthorgászokkal megbeszéltük évelején, hogy a január 15-i foglalásnál október első hetére megpróbáljuk elhozni mind a 10 jegyet, ami majdnem sikerült is, hiszen naponta 8-9 jegyet sikerült megvennünk. Októberben azzal a tudattal mentünk ki, hogy nem kell majd versenyeznünk a helyekért, mert szinte csak mi leszünk kint, ezért egymás között majd elosszuk, hogy ki hova ül. Na most ehhez képest kiérkezésünkkor realizáltuk, hogy több mint 20 voltunk a tavon, hiszen a helyi tagok azok nem számítanak bele ebbe a 10 emberbe, és jó sokan kim voltak, ráadásul hoztak magukkal vendégeket is, és ha ez nem lenne elég, akkor ők éjszaka kint maradtak és foglalták a helyeket, úgyhogy esélyünk nem volt a frekventált legjobb részeken pecázni, ezért úgy döntöttem, hogy egy olyan helyre fogok bemenni horgászni, ahova ebbe az időszakban más nem nagyon fog. Hiszen nem a legkényelmesebb vízből állva melles csizmából horgászni, pláne az esti mínuszfokokban. Bejöttem ide az erdő alatti helyre. Nagyon sokan vannak a tavon, több mint 20 horgász, és alig találok magamnak helyet. Ez az egy úgynevezett biztos pont, ahova nem igazán jönnek be, mert itt melles csizmát kell venni, eleve itt mögöttem nagyon lápos, sáros a terület. Viszont itt előttem van egy benyúló púp szerkezet, amelynek a letörését mérem most ki márkerre, hogy pontosan tudjak horgászni, mert ezt a púpot kerülgetik a halak. Körülbelül olyan innen a vízből dobva nagyjából 80 méterre van a törés vége. Azt keresem meg pontosan, hogy a törés alján elúszó pontyokból fogjak majd párat. Fontos márkerezésnél, ilyen mély vízen, hogy először mindig várjuk meg, míg beül a zsinór. Leengedem fenékre, bedobás után kiakasztom a klipszet, leengedem ott fenékre, és megvárom, míg teljesen beálljenesbe a zsinór, felszedem a felesleget, és utána kezdem meg a márkerezést, és nézem a vízmélységet, mert így lesz pontos. 2. 11. És most jelent meg 11 méter. Első kapás. Sötétedés előtt sikerült bedobni a botokat körülbelül egy olyan fél órával. Most meg is érkezett az első kapás, nagyjából hát egy órát kellett rá várni. Ez a hely ez ilyen, hogyha az ember bevállalja, hogy beáll a vízbe, és ügyesen kiméri, hogy hol van a púp eleje,
akkor itt viszonylag gyorsan lehet kapást elérni. Annyi a hátulütője, hogy sok itt a kicsike ponty. Egész a 3 kg környékétől lehet fogni. Sok az ilyen 8-10 kg forma, de van itt nagyobb is azért, úgyhogy mindenképpen érdemes ide jönni. Szerettem volna, ez egy nagyon-nagyon szép hely, és szerettem volna először innen halat fogni, a mostani túrám alkalmával, és utána pedig majd próbálok más helyeket is, és remélhetőleg jön majd igazán nagy hal is a későbbiekben. Csali az egy szem BCM boili volt, dibbeáztatott shrimp and grill, illetve egy gumikukorica BCN-es, ami már itt több alkalommal is bevált. Kis mérges spanyol pikkelyes, így kezdésnek nem rossz, gyönyörű hal, de már engedem is vissza, hogy jöjjön a következő. Ezt a helyet azoknak ajánlom, akik úgy jönnek ki Bledre, hogy legalább egy halas fotót szeretnének. Igaz, hogy kicsit macerás vízből állva 90-100 méter dobni, meg vízből állva horgászni, de megéri, mert ezen a helyen szinte biztosítva van a siker. Ajánlottam már saját teszthorgászainknak, például Bolyas Zsoltinak vagy éppen Csorba Patriknak, de ott vannak a jadabos srácok, akiknek ugyancsak mondtam, hogy ide üljenek le, és Jakab, Boldi, illetve Völgyi Domi is, meg a teszthorgászaink is mindannyian hallal tértek haza erről a helyről. Nem mellesleg, szerintem innen lehet a legszebb képeket készíteni, éppen a szigettel, vagy a szigetnek a lépcsőjével, ahogy jön le, vagy a várral a hátunk mögött. Ahhoz képest, hogy ebben az időszakban az egész tavon alig fogtak halat, én mindössze 3 délután töltöttem el ezen a helyen, és így is sikerült 6 darab halat fognom. Nagy nehezen sikerült felhúznom ezen a rézsűn a halat. Hát igen, ennek a helynek ez a hátránya, hogy ha megakasztunk egy halat, és nagyon nehéz itt Bleden most például halat fogni, de hogyha megakasztunk egy halat, akkor sem biztos, hogy kiszedjük, hiszen itt van egy csomó akadó, meg egyáltalán ezen a púpon, hogy felerőlteti az ember, az se kis feladat.
nappali kapás elég ritka most Beden, úgyhogy ezt a halat meg kell becsülni. Legyen egy jó kis fotó majd a végén. Azt a combó az. De gyönyörű combó. Egyik reggel a szállásunkhoz közel kezdtem a horgászatot, de olyan sokan ültek körülöttem, hogy úgy döntöttem délelőtt 11 óra körül, hogy elmegyek a tónak így átelembe a túlfelére, ahol alig van pecás. És egy idő után elhaladtam a tó egyik legjobb helye mellett, amely üres volt, viszont valamiért nem fogta fel az agyam, hogy üres az a hely, valószínűleg azért, mert egyrészt fáradt is voltam, másrészt meg hihetetlennek tartottam, hogy ahol éjszaka kinn ülnek, hogy nehogy valaki odaüljön következő nap, az üres lehet. És szépen tovább tekertem a biciklivel, kb. 200 méterrel később realizáltam, hogy üres volt az a hely. Gyorsan megfordultam, visszatekertem, leraktam a cuccokat, és már el is kezdtem kihúzni a botokat, hiszen ezen a helyen már többször horgáztam, fogtam nagyon szép halakat, és tudtam, hogy mi az a táv, amit horgászni kell, vagyis legalábbis én horgászni szoktam. 98 és 85 méteres távolságon kezdtem meg a pecát, és nem sokkal sötétedés után meg is érkezett az első hal. Aztán mindenit, hogy megy ez a pont. Az első komolyabb halahorgomon. Természetesen éjszakai kapás. Brutál jó súlya van. Aztán mindenit, hogy megy. Imádok itt pecázni ebbe a mély vízbe. Hihetetlen erősek a halak. Adnom is kell neki zsinór. Próbálom erősebben húzni, mert ott benn vannak akadók. Akadtam már, de ott a szerelékkel, a hallal nagyon nem szeretnék.
Sok felet fogtam már életembe, de bleden halott fárasztok, mindig remek kezem, lábam, hogy sikerüljön kifogni. Érzésre ez is egy elég jó nagy hal lesz, úgyhogy most nagyon izgulok. Tökéletes akadás, a dippelt BCM boilie az leesett, a gumikukorica még rajta maradt. Gyerekek, hány kiló? 32-10. És igen, sikerül! Ezt a halat nézzétek, életem hala. Másra se vágytam, mint hogy bledből egy 30 kg feletti pontyot sikerüljön fognom. És igen! 32 kg felett. Brutál öreg hal. Nagyon ráncos a teste. Imádom. Imádom. Bármint, ahogy mondtam már, a Duna a kedvenc horgászvizem, mégis az első számú horgász vágyam és álmom az volt, hogy a Bledi tóból fogjak egy 30 kg feletti pontyot. És most ez az álom valóra vált. A fogás érdekessége, hogy Rokolya Peti, az egyik konkurens magyar cég teszthorgásza meglátogatott minket, és bár a cégekkel lehet, hogy konkurálunk, mégis a horgászat szeretete az mindent felülírt. Tiszta szívvel örült a fogásomnak, egymást ölelgettük örömünkben, hiszen ő is tudja, hogy a Bledi tóból ezek között a körülmények között kifogni egy ilyen hatalmas pontyot, az mekkora érték. Túl sok időnk azonban nem volt az örömködésre, mert miközben inni akartunk egyet a halra, közben megcsippant a másik kapásjelzőm is. Az előző halat visszaengedtük, azt az álomhalat, és itt a következő jelentkező, körülbelül egy 10 perc telhetett el. Látszódik, hogy a mai nap végre esznek a nagy halak. Megjött a párja. Csali az 24-es Four Seasons, ami a Shrimp and Grill Fantázia nevet kapta, ugyanis rákos összetevőkbe van dippelve, egy rákpasztába, és fölötte volt egy fél pop-up, de azt már elhagytuk fárasztás közben. Ezt a bombahasat nézzétek! Hú, az előzőnek az ikertestére. Meglátjuk, hogy egy picit kisebb szerintem. Bence! Hány kiló? 29-80. És ismét egy, hát ezúttal nem 30 feletti, 20 deka híján nem 30 feletti. Hát ez egy bombahorgászat. Azt a mindenit. Az előző halnak szinte az ikertesőjét sikerült megfognom. Ismét egy hatalmas hasú tükrös, közel a 30 kg-hoz. Két csodálatos ponty kifogása után másnap is vissza tudtam ülni arra a helyre, és ismét sikerült fognom egy sötét barna színezetű öreg tükröst. De a csúcs az mégis az előző nap volt, köszönhetően egyrészt a helynek, másrészt az időszaknak, hiszen éppen telihold volt, és nekem telihold alkalmával már többször is sikerült 30 kg körüli, illetve 30 kg-nál nagyobb pontyokat is fognom. Nem utolsó sorban köszönhető ez a két kedvenc vadvízi csalimnak is, a Four Seasonsnek, illetve a BCM Plusnak, amelyek már több alkalommal kimagaslóan teljesítettek a Bledi tavon is.
Bár én már mindent megkaptam ettől a tótól, amit csak szerettem volna, mégis ez az a víz, amit egyszerűen nem lehet megunni a festői szépsége és a benne élő gyönyörű pontyok miatt, ezért én biztosan visszatérek még ide. És nektek is ajánlom, hogyha lehetőségetek van rá, akkor semmiképp ne hagyjátok ki a pontyhorgászat Mekkájának számító Bledi tavat. Köszönöm szépen, hogy a mai napon is velem tartottatok, sziasztok!